the sea. And on the road are you and me. Today, to witness and celebrate the union of Ildi and Alec in marriage. In the years they have been together, their love and understanding of each other has grown and matured, and now they have decided to live their lives together as husband and wife. A házasság talán a legnagyobb kihívást jelentő kaland, ők pedig szeretik a kihívásokat. Marriage is perhaps the greatest and most challenging adventure, and they love adventures. Alec jó nagy adag kalandvágyjal a szívében vágott neki az ismeretlennek pár évvel ezelőtt, amikor Magyarországra költözött. Akkor még nem is sejtette, hogy nem csak a karrier, hanem a szerelem is vár rá egy erős, szőke, pici lány személyében. Alec took an adventure when he moved to Hungary a few years ago. He had no idea that not only career, but love was awaiting him in the shape of a strong, blonde, tiny girl. Ildi akkor kezdte újra az életét világmegváltó célokkal a szívében, hogy megvalósítsa önmagát és megalapozza a jövőjét. Ekkor sodorta egymáshoz őket az élet. Ildi restarted her life that time with world-changing goals in her heart to fulfill her dreams and establish a future. That was the time when life brought them together. Habár különböző világból, különböző célokkal vágtak neki a közös útnak, az elmúlt évek során kitartással, szeretettel, megértéssel, türelemmel és folyamatos megújulásra való képességgel csiszolódtak egymáshoz, és alkotnak most egy olyan szoros egységet, amely megbonthatatlan. Though they came from different worlds, with different goals, they adapted to each other through persistence, love, understanding, patience, and the ability to continuously renew themselves for the sake of their love, and by now, they have formed a unity that is inseparable. Az ő példájuk iránymutató arra, hogy a szeretet nyelve egyetemleges, és két erős személyiség, két eltörő kultúrából egy harmadik új, közös világot tud teremteni. They are the proof that the language of love is universal. And two strong personalities with two different cultural backgrounds can create a third, new common word. Volt szerencsém végigkísérni a kapcsolatukat, és az eddig elhangzottak alapján úgy gondolom, hogy képesek lesznek arra, hogy nem csak egy gyümölcsöző kertet, hanem egy gyümölcsöző házasságot is megteremtsenek. I had the honor to witness their relationship, and based on that has been said so far, I believe that they will be able to build not only a fruitful garden, but also a fruitful marriage. Láttam és tapasztaltam az egymás iránti elköteleződést, a problémák megoldásához szükséges türelmet, a kitartást, egymás segítését, meghallgatását, elfogadását, illetve azt, hogy megtanultatok megbocsátani egymásnak, és értékelni a köztetek lévő különbségeket. I have seen and experienced your commitment to each other, your patience to solve the problems, and your persistence. I have seen that you help, listen, and accept each other. You have learned to forgive each other and appreciate your differences. Most már együtt terveztek, közös céljaitok is vannak. Tudjátok és érzitek, hogy az életben
többé már nem vagytok egyedül. Ez a szövetség nem csak biztonságot, stabilitást és szerelmet hozott az életetekbe, hanem új hobbikat, élményeket és egy összetartó, szerető családot is. Now you plan together and have common goals. You know and feel that you are no longer alone in life. Other than love, stability and security, your union brings new hobbies, common experiences and a loving family to your lives. Miközben azon gondolkodtam, hogy mit fogok most mondani, kíváncsi voltam arra, hogy ti mit szerettek egymásban igazán. While I was thinking about what I was going to say now, I was curious what you really love about each other. Szóval érdik. Alek azt szereti benned, hogy erős és határozott személyiség vagy, aki minden kitűzött célt elér. Azt szereti benned, hogy elkötelezett és gondoskodó társ vagy, és azon igyekezel, hogy közös jövőt teremts magatoknak. Alek azért is szeret téged, mert nagyon vicces vagy, és tudsz magadon nevetni. Ezen kívül pedig imádja az akcentusodat. Alek loves Dinildi, that she is a strong and determined person who achieves everything that she plans as a goal. He loves her because she is a devoted and caring partner and really wants to build a good future for both of them. He loves her because she is very funny and can really laugh at her account, and he loves her accent. Alek. Ildi loves in you that you are funny and you always make her laugh. That you love her and tolerate her even if it's hard for her to tolerate herself. Ildi loves in you that you are very smart, you pursue your goals and do everything you can to achieve them. She loves in you that you are devoted to your work and you love what you do. She loves in you that you made her love dogs and she has a new family because of you. Beside that, she loves that you are handsome, muscular, and you have Mongolian eyes. Ildi azt szereti Alekben, hogy vicces és mindig megnevetteti. Hogy akkor is szereti és elviseli, amikor még ő is alig tudja elviselni önmagát. Ildi azt szereti Alekben, hogy nagyon okos, nagyon akarja a céljait, és mindent megtesz azért, hogy elérje azokat. Azt is szereti benne, hogy elhivatott a munkájában, és szereti azt, amit csinál. Illetve azt, hogy megszerettette vele a kutyákat, és miatta lett új családja. Ezen kívül pedig szereti, hogy helyes, izmos, és mongol szemei vannak. Kedves vendége! Azért gyűltünk itt össze, hogy egyesítsük Ildit és Aleket a házasság szövetségében. Dear guests, we gathered here to join Ildi and Alek in the union of marriage. A mennyasszony és a vőlegény fogadalommal készültek, amit most felolvasnak egymásnak. The bride and the groom have each prepared vows that they will read now. Dear Ildi, this day is one of the best to stand across you, promise a great future together, and starting a new chapter and family with you. A great moment of binding us forever in life, a dream come true. In some moments I thought you wanted to marry me to get the Macedonian passport, but during our 3 years of relationship, you proved your love times and times over. I'm so proud of you and blessed to have you as my wife, best friend and partner in crime. I promise to be beside you in good and bad, hot and cold, sickness and health, but most important when you're down to push you up. And
and to be your best support in every aspect of your life. I promise to be yours only, the best husband ever, and continue our adventure till we grow old. In love, surrounded with kids, big family, dogs, happily ever after. My Bebski, my Rudy. Kedves Ildi! Ez az egyik legjobb nap, hogy itt állhatok melletted. Ígérem, hogy nagyszerű jövőnk lesz együtt. Elkezdünk egy új időszakot az életünkben, és egy közös családot. Ez a csodás pillanat örökké összeköt minket. Egy álom vált valóra. Voltak olyan pillanatok, amikor azt hittem, hogy csak azért akarsz hozzám jönni, hogy megkapd a macedón útlevelet. De ez alatt a 3 év alatt bebizonyítottad újra és újra, hogy szeretsz engem. Büszke vagyok rád, és áldottnak érzem magam, hogy a feleségem lehetsz. Te vagy a legjobb barátom, és a társam minden bajban. Ígérem, hogy melletted leszek jóban és rosszban, melegben és hidegben, betegségben és egészségben, de legfontosabb, hogy akkor, amikor magad alatt leszel, akkor majd felemellek, és én leszek a legjobb támogatásod az élet minden területén. Ígérem, hogy csak a tiéd leszek, a férjed örökké, és folytatjuk ezt a kalandot, amíg öregek nem leszünk. Szerelemben, gyerekekkel körülvéve, egy nagy családban, kutyákkal körülvéve, örökkön örökké. Az én Bébszkim, az én Hotinszkim, az én Nesztrovszkim. Dear Alec, I remember the first time we met. I was like, oh, look at this big bulky guy, he's even funny, I'm so into him. And after only just a half an hour, you tried to kiss me, huh? And I was like, oh man, how dare you, no, really. And a bit later you were even trying to hold my dance, and of course I didn't let you. And then, see, you didn't give it up, and now? You're the most persistent person I have ever met, and for sure the funniest as well, and now, look, here we are, huh? I love you with my whole heart, you are amazing, you always make me laugh, always cheer me up, and you support me to reach my world savior goals. You gave me a new family with 2 banditos, that's our dogs, and I couldn't be happier to marry you. So here is my wedding vow. I promise to be by your side for better and for worse, in happiness and cuckoo-ness. I promise to keep my Hungrish with this amazing pronunciation, and I will make you laugh even when you're grumpy. I promise to support you, to honor you, and to love you unconditionally, even if you take home 1 more dog or you decide to be a doggy trainer. And last but not least, as Slavetta, I am gonna work hard and I will do everything to make you, my man, happy every day, and I can't wait to continue this amazing journey and as husband and wife, the second. So, kedves Alec, emlékszem, amikor először találkoztunk. Ó, mondom, nézd csak ezt a nagy darab srácot, még vicces is, eléggé bejön. Egy fél órát beszélgettünk, aztán meg is próbált csókolni, és mondom, de tényleg, mit képzel magában? És aztán megpróbálta megfogni a kezemet is, és hát mondom, ezt aztán már végképp nem.
De aztán nem adta föl, szerintem ő a legkitartóbb ember, akivel valaha találkoztam, és a legviccesebb is, és hát itt vagyunk most. Szeretlek téged teljes szívemből, fantasztikus ember vagy, mindig megnevettetsz, mindig felvidítasz, és mindig segítesz elérni a világ megváltó céljaimat. Sőt, még egy új családunk is lett a két banditával, bocsánat, akik a kutyáink. És nem is lehetnék boldogabb, hogy összeházasodunk. Szóval itt van a fogadalmam. Megígérem, hogy ott leszek az oldaladon jóban, rosszban, boldogságban és bolondságban. Megígérem, hogy megtartom a hunglisom, nem tudom. Ezzel a fantasztikus kiejtéssel, igen, igazából a leg mindig az örök, hogy beszélek angolul, és mindig megnevettetlek, amikor éppen pokroc vagy. Megígérem, hogy támogatlak, és tisztellek, és szeretlek feltétel nélkül, még akkor is, ha még egy kutyát hazahozol, vagy úgy döntesz, hogy inkább kutyatréner leszel most már. És végül, de nem utoljára, most már mint egy szláv nő, keményen dolgozom azért nap mint nap, és mindent megteszek azért, hogy az én uramat és parancsolómat boldoggá tegyem minden nap, és alig várom, hogy folytassuk ezt a fantasztikus kalandot, mint férj és feleség. Ildi, elfogadod Aleket hites feleségedül, ígéred, hogy szeretni és becsülni fogod, hűtársa leszel, megvéded és kitartasz mellette örökkön örökké. Angolul is. She said yes. Yes. Alec, do you take Ildi to be your wife? Do you promise to love and honor her, to be faithful to her, to protect her, and holding on to her forever? Yes. Kérlek, húzzátok egymás ujjára a gyűrűt. Legdrágább fém azt jelképezi, hogy a szerelmetek a legdrágább az életetekben. A gyűrűnek nincs kezdete és vége, ami a köztetek lévő soha meg nem szűnő szerelmet szimbolizálja. Viseljétek ezt a gyűrűt, mint a fogadalmatok látható jelét, amit most férként és feleségként tettetek. The most precious metal symbolizes that your love is the most precious element in your lives. The ring has no beginning and no end, which symbolizes that the love between you will never cease. Place it on your finger as a visible sign of the vows which you have made, you husband and wife. Legyen ez a gyűrű biztosíték, hogy az életetek végéig szeretni fogjátok egymást, és hűek lesztek egymáshoz. May this ring be an assurance that you will love each other and be faithful to each other for the rest of your lives. Ildi, Alec, az imént fogadalmatok által kifejeztétek egymás iránti szereteteket és elkötelezettségeteket. You have expressed your love and commitment to one another through the vows you have just exchanged. Már ezerszer megcsókoltátok egymást korábban, talán többször is, de most az érzés mégis új. But today, the feeling is new. Most már nem csak társak és legjobb barátok,
hanem férj és feleség is lettetek. Kérlek, fogjátok meg egymás kezét, és az igen pecséljétek meg az első hitvesi csókkal. Ma ez a csók az egymásnak tett ígéreteteket szimbolizálja. You are no longer simply partners and best friends. You have become husband and wife. Please take one another's hand and seal the agreement with a kiss. Today, your kiss is a promise. A szerelmetek és elköteleződésetek ereje által férnek és feleségnek nyilvánítalak benneteket. By the power of your love and commitment, I now pronounce you husband and wife. Alec, you may kiss the bride. Thank you.
the look in your eyes, or is it this dancing juice? Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I want.